Jó, akkor most szépen visszamehetünk a rendőrségre. Ó, Szlovanszki, látom el vagy. Úgy né. És akkor most visszamegyünk szépen a rendőrségre, és akkor kiderítjük itt a dolgokat. Legalábbis az archívumban utána nézünk ennek a Samuel Cutter nevezetű fickónak. Let me guess. We have to go somewhere. Nem a kikötőbe megyünk, a The rendőrségre police megyünk. department, Hoboken. Receive. Így mi vissza is tértünk, akkor be is megyünk szépen a rendőrségre, és amint betöltött, lemegyünk ide. Mert itt van lent a zirattár, könyvtár, igazából nem tudom, hogy minek nevezik itt a rendőrségen, de majd úgyis kiderül. The police archives could be a good place to look for information on this Samuel Cutter that Moore was talking about. I'm sure that there's a nice thick file on him in here. Hát igen, A card reader. It's the first time I've seen one. Swipe your card in that thing and it tells you if you are allowed to get in or not. It's all simple if you have a card. The police archives have all the information on the people they arrest. If you did something, your picture is definitely in here. hát igen, kelleni fog most egy kártya. Ezt a kártyát pedig Viktóriánál fogjuk megtalálni, vagy hát nem azt, hogy Viktóriánál, hanem Viktóriának az irodájában fogjuk ezt megtalálni. És ugye, hogyha már egyszer feltörtünk egy rendőrautót, akkor a rendőrségen miért ne It's törhetnénk, Victoria's office. akkor már rendőrségen miért ne törhetnénk be egy irodába. Ezek után most már oly mindegy. I don't see why I should. Hát azért, hogy bejussunk. It looks like Victoria isn't there. Maybe the officer on duty knows Ja, where I igen, can nem, find her. nem. Elrontottam. Ezt az ügyeletes rendőrtiszthez kell azt hiszem lemennünk. Igen, információt kell szereznünk, igen. Arról a kártyáról, hogy ugye kinek van ugye kártyája. Mert most megint egy kicsit ugye előre mozog, előre jár az agyam. Ugye én már tudom, hogy Viktóriának van egy ilyen kártyája. Hi, officer. How can I help you? Van egy kérdésem az aktáikkal kapcsolatban. I have some questions about your files. What do you want to know? Hogyan juthatok be? How can I get in? Simple. A signature on a form and 9 months of police academy. Buddy, access to the files is reserved to police officers. No badge, no access. Jó, és akkor mi az a szerkezet az ajtó mellett? What's that device next to the door? They put it here a few months ago. Old Sam, who managed the archives, retired. And rather than bringing in another officer, the department replaced him with this thing. How does it work? Every officer has a special punch card. When they go into the archives, they just take out the card and swipe it through this machine. The machine recognizes the officer and opens the archives door. So, every officer has his own card. Victoria will definitely have one. Igen, most derült ki, hogy Viktóriának I van. don't have anything else to ask you. Better. Akkor viszlát. Goodbye, officer. Goodbye. És akkor most, hogy most már Jack is tudja, amit én már előre tudtam. Így akkor most már felmehetünk szépen, és akkor most már végleg betörhetünk úgymond Viktóriának az irodájába. Ami megint egy nem egy szép dolog, de hát Istenem, ez a játék erről szól. A rendőrautókat, illetve a rendőrségen található irodákat fogunk egyfolytában betörni, illetve hát jó, ezen kívül majd lesz máshol is, ahol be kell Well, mennünk. I don't see any other option. De hát ugye szükség törvényt bont. Na, oké, cut. Hát jó, valamiért nem megy, akkor inkább ugorjuk át. Mert egyszerűen nem volt második kattanás. Nos, bejutottunk az irodába. És át kell kutatnunk itt a fiókokat. The desk drawers, a great place to keep the access cards for the archives.
Ez így van. Nézzük csak It's meg. too dark to see what's in the drawers. Pedig villámlik. Nem is szól, hogy annyira sötét van. Na mindegy, akkor kell egy zseblámpa. Yes, let's see if I can find this damned access card for the archives. There's some kind of combination that locks the last drawer. Nos, amit látjátok, 3 darab szín van itt elrejtve, és hogyha jó színt kirakjuk, akkor gyakorlatilag megkapjuk a... Hát, ha kirakjuk egy jó színt, akkor kinyílik szépen a fiók. Nos, sokat gondolkodtam rajta, de idő után ugye rá lehet jönni, hogy Victoria az, hát ugye párszor már említették is, de hogyha kimegyünk és megnézzük a falat, ugye, akkor ott is van egy térkép, mexikói fotókkal, úgyhogy Mexikónak gyakorlatilag a zászló, tehát a zászlajában lévő színeket kell ugye kiraknunk, ami, ha jól tudom, akkor ilyen piros, fehér és zöld színből áll, csak azt nem tudom, milyen sorrendben vannak. Lehet, hogy fehér, piros, zöld. Nem. Nézzük azt a másik zöldet. Nem emlékszek, hogy Mexikónak milyen színű az zászlaja. Azt tudja, hogy a fehér, a piros meg a zöld az benne van. Zöld, fehér, piros? Lehetséges. Zöld, fehér, piros. Lehet, hogy másik fajta zöld. Nem? Ez az, ja. The combination was the Mexican flag, Victoria and her sentimentality. Tehát zöld, fehér, piros, igen. És akkor... The advertisement of a ferry company that connects Manhattan to Glen Cove. Maybe that's where Malone sent Victoria. Lehet. The card to get into the archives. I'll take it. Hát ezt elvesszük, igen. I hope that Victoria doesn't get upset if I take her card for a while. Bízunk benne. És akkor itt már nincs is semmi más. Jó. Most, hogy megvan a belépőkártyánk, végre bemehetünk oda az aktákhoz, és akkor megkereshetjük ennek a Samuel Cutter nevezetű fickónak az aktáit. Meg hát ugye mellesleg amúgy Jacknek is van egy aktája lent, de mindjárt majd meglátjátok, hogy mindjárt elmagyarázom, hogy mi is történik majd, hogyha esetleg azt akarnám megcsinálni. Meglátjátok, hogy mire is As they gondolok. say, open sesame. Ez így van. És zöldé változott. Na. When I was a police officer, this was Old Sam's station. He handled the archive. He knew the location of every file by heart. You told him the name of a guy, and he could tell you which rack and shelf it was on. He was a good man. A good man whose job was to file murder and assault reports. Hát valakinek ugye azt is kellett. És hát szegény szemet lecserélték eme gépezetre. Interesting. If you put the name of the person you're looking for in this sort of calculator, you get the number of his file. I wonder what old Sam would think if he knew he'd been replaced by this gadget. Hát igen. Na akkor használjuk ezt a szerkentyűt. Ugye van Sean McLean, Tommaso Venanzi, illetve Samuel Cutter. Ugye itt be lehet írni a neveket, illetve beírhatjuk a saját nevünket is. Ugye name és surname, ugye nem mindegy, hogy mikor mit használunk. Először ugye a német kell beírni, ugye ezek a némek ugye az angolban, a Sean, tehát itt lényegében ez itt a keresztnév, ez ugye a vezeték név. És akkor nem húzom az időt, úgyhogy először is Samuel. Sam. L. Remek. Áthúzzuk. És akkor Cutter. C. U. T. T. E. R. És keres. Samuel Cutter's file is 6120057. I should remember it. Ez így van. Illetve, ugye ezzel ugye lehet törölni az egészet. Most azért még beírom ezt a Tommaso Venanzit, de hogyha jól hiszem, akkor ennek nem lesz aktája. Itt náluk, itt a New York-i rendőrségen. Nem Toman.
Állj vissza. Azon gondolt, hogy ilyenkor az egészet kitörli. Úgyhogy okosan kell, na. So. Tomasó. Átvált. És akkor Nanzi. Keres. No file with this name. Igen, jól tudtam, hogy nincs. Akta, Sean McLean, azért azt hogy beírjuk akkor Sean McLeannek a nevét is. Nézzük csak. Sean. Igen. M betű. C betű. Nem C betű. Elrontottam. Áj! Akkor gyorsan beírom azt, hogy McLean. Leon. És akkor már csak azt kell beírnom, hogy Sean. Sean. De azt hiszem neki se lesz aktály. No file with this name. Jó, akkor vége. Beírhatnám Jacknek a nevét is, csak az a gond, hogy az nagyon-nagyon hosszú. És... azt hiszem, hogy ide kell jönnünk. 612-es volt? Vagy nem 613-as? All the files on the people arrested by various New York departments are here. Everyone has a 7-digit number. Without it, it's impossible to find the information you're looking for. Folder 6120057. Samuel Cutter. Tehát lényegében megtudhatjuk, hogy Here you are, Samuel Jacknek is Cutter. melyik az aktája, meg is mondja a számot, de nem tudjuk megkeresni. Meg mondja is, hogy igazából most nem kíváncsi rá. Na, nézzük csak. Samuel Cutter, attorney, jailed on May 7th, 1933 for the murder of 4 police officers. Május 7-én. Érdemes ezeket felírni, hogy 1933. május 7-én tartóztatták le. It's a summary of the trial where Cutter was accused of murdering 4 police officers. The verdict was unanimous, innocent, due to lack of evidence. In this city, your innocence is proportionate to how good your lawyers are. Cutter's lawyers must have been the best on the block. Here's the report on Cutter's incarceration. It looks like it's the work of that snake, Malone. Like Moore said, after his arrest, many others from Black Lily were arrested too, definitively dismantling the organization. The boss and his crew were arrested, and then there was peace. Not even the movies have such happy endings. Patrick Olson's name is among those of the people who were arrested. That's the same name Victoria mentioned when she was talking about the case in which Sean's name came up. Kaptunk akkor most még egy nevet. Patrick Olsen. És Patrick Olsennek is van itt egy aktája amúgy. Amit szintén megtalálhatunk. És most kellene is fog az akta. Jó, Patrick Olsen. Patrick. CK. Patrick. Igen. Átvált, és akkor Olsen, mint az Olseniklek. Olsen. Írni. Patrick Olson's file is 6088090. Teljesen jó. Kitöröljük, nehogy nem hagyjuk itt. 208-as sorba kell bemennünk. És akkor ott megtalálja megtalálja Jack Patricknek a File 6088090. Patrick Olson. Let's see what I can find in this file. Patrick Olson, a gardener. This man's profile doesn't really seem to be that of a criminal. It looks more like that of an ideal neighbor. Hát igen. His arrest report. He was with his family when they arrested him for the bombing of Rick's Cafe on the night of November 5th, 1933. A regular gardener without any record who blows up a cafe on 81st Street. Kind of odd. The report is just a bunch of pointless bureaucratic stuff. There are no details about the bombing. Jó. És akkor ide kell hátrájönnünk. Például most már van 2 évszámunk. Csak nagyon messze van ott hátul. Newspapers.
The New York Voice, to be precise. As soon as it's printed, at least a dozen copies are filed here, for research. I'll look for the edition from... Na, kell nekünk egy 1933, egy november és egy It's the 5-e. date of the bombing of Rick's Cafe that Patrick Olson was blamed for. There must be more information about it in the paper. Na Here's the nézzük. article about the bombing. The article says that at 12:23 a.m., an explosion completely destroyed Rick's Cafe, a joint on 81st Street near Central Park. 3 people died in the explosion. The cafe's owner, Nick Fantini, 43 years old, married. A woman walking by the joint, Eleanor Guter, 37 years old, teacher. And August Zindler, 58 years old, esteemed archaeology professor at the Civic Museum in New York. Zindler, Professor Zindler. Dannazione. It's the same name that was in my dream. So far, these visions have always been correct. Maybe I should visit the Civic Museum in New York. Na, kaptunk egy újabb nevet. Zindler professzor, aki egy bizonyos múzeumban dolgozott, és elvileg 1933. november 5-én meghalt abban a bizonyos robbanásban, viszont ugye az álmunkban Sean beszélt róla, hogy Zindler professzort is magunk mögött hagyva elmegyünk a kislánnyal, és hát elhajózunk a kislánnyal. Akkor ezt ugye meg kéne néznünk, hogy akkor ezzel az Zindler professzorral mi is a helyzet. És akkor visszamegyünk szépen Johnhoz, mert itt a rendőrségen most már végeztünk. Nem azt mondom, hogy teljes mértékben, de végeztünk. Jelenleg. Beszélgessünk Johnnal. Let me guess. We have to go somewhere. Ez így van, de egyelőre nem a múzeumba megyünk, hanem megyünk a kikötőbe. The Melville Port in Brooklyn. Okay. És akkor... Itt ezt a részt kell először is ugye most átnéznünk. Nothing that's worth the trouble of picking up. Hát pedig... Az a gond, hogy én már előre tudom, hogy itt lesz valami. De itt van az a kikötőmester, illetve... The police sealed the port. Most már végérvényesen lezárták a kikötőt. Na beszélgessünk ezzel a kikötőmesterrel.